A Leleményes Hőseink című borász címmel Mészáros Pált Szexárdon jól ismert borászt szeretnénk bemutatni. Először arra kérem Mészáros urat, hogy meséljen kicsit a munkájáról, pontosan mivel is foglalkozik. Hát mi szőlészettel, borászattal foglalkozunk, saját termelési szőlőnket dolgozzuk föl, és azt értékesítjük itt a boltba is, akkor nagykerekbe, nagy áruházláncokba, meg exportálunk is bort. Mondana pár szót a borairól, hogy mit tesz őket különlegessé, és milyen eredményei vannak, és melyikre a legbüszkébb? Hát a kadarka az a legérdekesebb Szexárdon. Szexárdnak az hozta meg a hírnevét, és hát régen 80%-ban kadarka szőlőt termeltek, ma csak 5%, nálunk van 12 hektár, és hát ez igen nagy kihívás, mert nagyon érzékeny a betegségekre, évjáratra, munkaigényes, de mi nagyon jól meg vagyunk a kadarkával. 5 féle kadarkaborunk van: fehér kadarka, rozé, klasszik kadarka, prémium kadarka, szentgrál kadarka, és így nagyon tudunk alkalmazkodni az évjárathoz, attól függ milyen az évjárat, attól függően melyik borból készítünk többet. És hát legbüszkébbek vagyunk a grálkadarkára, a Merops füvére, ami hát a Merops az a gyógyalagnak a latin neve, a Merops sapiester, mert itt egy oldalban rengeteg jelölszfal van, és ott fészkelnek, ezek mindenféle repülőbokarat összeszednek, méhészmadárnak is hívják, mert mélyeket, darazsakat összeszedik, és hát így mi nem permetezünk rogalölőszerrel, és hát ezt a bort az ő tiszteletükről neveztük el, és akkor hát nem elég, hogy a bort, hanem még a szállodát is Meropshotelnek hívják, hogy bor erősíti a szállást, a szállás erősíti a bort, és így nagyon jó minőségi bor, és tényleg keresik is. És arról beszél, hogy ezt a borászfoglalkozást miért is választotta? Hát ez biztos a sors hozta így. Őseim is borászkodtak, szölészkedtek, engem is kertészmérnöknek szántak, de hát ugye szőlőben annyira nem nagy élmény dolgozni egész nap, és akkor inkább én agrárpályát választottam. Mosonmagaróvára mentem, mert híres rovarda volt, nagyon jó kajak csapat, és hát oda jártam 4 évig, amit hát nem is bántam meg, ez nagyon jó volt, de már ott is volt nemesítés tantárgyunk, a szőlő nemesítését húztam, volt kertészettantár, szőlő metszését, és akkor hát amikor visszakerültem ide Szexárdra, TS-ben voltam ösztöndíjas, akkor indult a szőlő rekonstrukció, és akkor ott is besegítettem, saját szőlőt telepítettem, és akkor így ment elő a rendszerváltáskor. Akkor én mertem itt Szexárdon a legnagyobb szőlőterületet vásárolni, mert akkor ilyen válságban volt a szőlészetborászat, és akkor így mentünk előre, most már csak a szőlészetből, borászatból élünk. És ön szerint minek köszönhető a sok elismerés és a hírnév, amire szert tett? Hát biztos, hogy a jó munkásságnak. És mi az ön véleménye a szexárdi borkultúráról és a boroknak a jövőjéről itt Szexárdon? Hát Szexárd az nagyon nagyot fejlődött a 90-es évek óta, főleg a 2000-től, akkor látványosan, ebben az utóbbi 15 évben. És hát én úgy érzem, hogy ha valami közben nem jön valami csapás, akkor szexárdi borvidék, szexárdi borászok azok világhíresek lesznek, mert nagyon jók az adottságok, jók a szellemi kapacitások is, úgyhogy jó bort tudnak készíteni, jól tudják értékesíteni, csak hát ezt el kell fogadtatni a külföldi piaccal is, és hát ehhez idő kell azért. És honnan jött az ötlet, hogy hotelt nyisson itt Szexárdon? Hát ezt a szükséglet hozta, mert voltak borbemutatók, akkor borbemutató mellé kértek volna ételt, akkor mindig nem tudtunk biztosítani, akkor volt étel, akkor már szállást is kértek volna, és akkor így jött az ötlet, hogy hát akkor kéne egy szállást is összehozni, és ez viszont hát nem csak az az előnye, hogy
hát itt szállnak meg is étkeznek, és azkor mennyit fogyasztanak, hanem ez egy nagyon jó reklám is, mert innét elmennek, akkor otthon a boltba, ahol lehet kapni a borainkat, akkor azt vásárolják meg. Hát ez a direkt reklám, ez a legjobb reklám. És a hotelt hát milyen gyakorisággal látogatják meg más tájékokra az emberek vagy látogatócsoportok? Hát azt majdnem minden nap. És akkor így gondolom elégedett a hotel forgalmával. Igen. És arra mesélni, mi az a hitvallása, hogy mi motiválja a munkájában? Hát engem mindig a feladatok vezéreltek, hogy mind a sportolónál. Hát valamit szeretne elérni, valami versenyen, hát nálunk is az működik, hogy kitűzzük a feladatot, hogy hát most elkészüljön a hotel, akkor azt meg kell építeni, akkor itt mindig vannak feladatok a szőlőben, mert hát itt az időjárástól függően mindig van mit megoldani a szőlőben, mit dolgozni, és hát az a cél, hogy jó szőlőt termeljünk, nagyon jó minőséget, utána, hogy azt jól készítsük el a bort, hogy jó bor legyen, utána pedig, hogy jól el tudjuk adni. Tehát ez adja a feladatot, itt nem kell menni spekulálni, csak feladatokat kell megoldani, ezt meg úgy szeretnénk, hogy minél jobban. Értem. És milyen üzenete lenne a fiatal korosztálynak, esetleg azoknak, akik ebben szeretnének tovább foglalkozni, vagy ők is az a borászatokkal szeretnék tovább menni? Hát egyrészt, de a legelsőt tanuljanak, legyenek okosak. Most ez nem vicc. Nagyon kell érteni a különféle dolgokhoz, elszámolásokhoz, pályázathoz, tehát nem elég fizikailag dolgozni, meg ott lenni a szőlőben, hanem hát ezeket is tudni kell, és hát ezeket ha lehetőség van rá, igénybe kell venni, mert csak így lehet előre menni, és hát úgy néz ki, hogy a világ arra fele tendál, hogy hát az okosok azok elnyomják a nem annyira okosokat, úgyhogy tanulni kell, és az eszünket kell használni, ez nem kerül semmi.